Abszolút jogos a kérdés, hogy 2025-ben mire érdemes költeni a pénzed. Külön digitális fényképezőgépre, videókamerára, vagy elég a mobiltelefon? Nézzük meg józanul, mítoszok nélkül, miközben végig a használati helyzetekre, a valós kompromisszumokra és a teljes élményre fókuszálunk. Nem lesznek konkrét típusok, de kibeszéljük a szenzorméretet, a képfeldolgozást, a stabilizálást, a hangot, a használati élményt, és azt is, hogy mennyibe kerül mindez nem csak ma, hanem 3 év távlatában is. Közben időről időre ránézünk a videókamerákra is, mert van olyan felhasználás, ahol még mindig ők a legkényelmesebb eszközök. Képminőség. A fény az úr. A nagyobb szenzor általában tisztább képet ad gyengébb fényben, szebb tónusátmenetekkel, rugalmasabb dinamikatartománnyal és kevesebb zajjal. Egy cserélhető objektíves fényképező, még ha nem is a legnagyobb szenzoros, képes nagy fényerejű optikákat használni, ami nem csak szép háttérelmosást ad, hanem lejjebb viheti az ISO értéket, vagy rövidebb záridőt enged mozgó témánál. A mobil oldalon a kép sokszor szoftverből lesz jó. Több képkockát illeszt össze, intelligensen világosít árnyékot, kisimít zajokat. Nappal lesz bámulatos, sőt sokszor szemre még szebb is, mint a nyers valóság. Éjszaka azonban könnyű átesni a ló túloldalára. Műszerű részletek, festményszerű textúrák jelenhetnek meg. A kérdés ezért nem az, hogy melyik jobb, hanem hogy neked mire kell következetesen jó minőség. Portréra, termékreklámra, sötét koncertre, sporteseményre vagy gyorsan megosztható emlékekre. Dinamikatartomány és színek. A külön kamera erőssége a kiszámíthatóság. Képprofilokkal, loggal vagy lapos beállítással dolgozhatsz, a fehér egyensúly fixálható, a színvilág klipenként nem fog ide-oda mászni. A mobilnál sokszor a kényelem az első, minden automata, a jelenethez igazít, HDR-rel nyitja a csúcsfényeket. Gyors tartalomhoz ez csodás, de ha egymás mellé teszel több klipet változó fényben, könnyen lesz foltozott a film. Aki szereti utólag színelni az anyagot, annak a rögzítés közbeni kontrolla fontos, ebben a külön kamera még 2025-ben is nyer. Felbontás, bitráta, tömörítés. A számháború látványos, de nem minden. A mobilban a 4K vagy akár 8K is lehet erősen tömörítve. Ez szerkesztésnél törékenyebb, gyorsan szétesik a kép agresszívabb grade-nél vagy zajszűrésnél. A kamerák sokszor magasabb bitrátát, kevesebb artefaktot, időalapú tömörítést, 10 bites színmélységet és nagyobb almintavételezést adnak, ami utómunkában masszívan tartalék. Ha viszont a végeredmény úgyis közösségi platformra megy, ahol a konverzió még tovább tömörít, a mobil anyag is lehet bőven elég, főleg ha jó fényben és tudatosan rögzíted. Stabilizálás és mozgás. A mobil elkényeztet. Optikai plusz elektronikus stabilizálás, horizontszintzés, lépések kisimítása. Kézből sétáló snitt, ami gyakran gimbalos hatású. A kamerák világa a szenzor és lencsestabival szintén erős, de közel sem ennyire varázsos. Cserébe a kamera mozgása kontrolláltabb. Slider, monopod, váltámasz. Komoly gimbal, igazi pantilt, a mozgás karaktere filmesebb lesz. A kérdés instant smooth kell, vagy inkább te akarod megrajzolni a mozgás ívét. Autofókusz és követés. Ma mindkét oldalon elképesztő a szint. Szem, arc, állat és járműkövetés. A mobil ráadásul segít szoftveresen is. Mélységérzékeléssel és portrémódszerű elmosással imitál. A kameránál az autofókusz viselkedése jobban hangolható, finomítható, a váltás sebessége, érzékenysége és ami fontos, meg is tarthatod könnyen a manuál fókusz fegyelmét, ha úgy kívánja a jelenet. Interjúhoz gyors reagálású, megbízható autofókusz aranyat ér, de kontrollált beállításnál a kézzel húzott fókusz adja az igazi filmes érzetet. Hang. Videónál a hang félkép. A mobilok beépített mikrofonja meglepően jó lett, de a fizika limitál. Messzebbről romlik, szélben sérülékeny, a zajkezelés sokszor agresszív. Külső csíptetős vagy puska mikrofon mobilra. Ma már könnyen megoldható, de még így is többnyire mini jack vagy USB-C dongle, appfüggőség, korlátozott kontroll. A kameráknál dedikált bemenetek, fejhallgató kimenet, szintszabályzás, limiter, akár profi XLR modulok jönnek képbe. Ha gyakran vágsz vágóképre narrációt, a hangrögzítés kényelme és biztonsága döntő érv a külön kamera mellett. Objektívek és perspektíva. A mobil ad több kamerát, ultraszéles, normál, tele, a szoftver pedig varázsol köztes gyújtótávolságokat. Ez pörgős tartalomhoz elég.
A cserélhető objektíves rendszerek világa viszont a kreatív játszótér. Fényerős fixek, makró, tilt shift, komoly tele, valódi bokeh, karakteres kép, reklám, termék, portré, ételfotó, itt az üveg minősége dominál. Ha szeretsz a perspektívával mesélni, a külön kamera az eszköztárad. Zár, gördülő zár és gyors mozgások. A mobilok többsége erősen gördülő zárral dolgozik. Gyors pásztázásnál, propellernél, sportnál megjelenhet a zselé effektus. A modern kamerák szenzolvasása egyre gyorsabb, sőt vannak globális záras megoldások is. Ha akciót, sportot, gyors mozgást rögzítesz, itt eldőlhet a meccs. Túlmelegedés és megbízhatóság. A mobil kiváló addig, amíg rövid klipeket rögzítesz. Hosszú 4K 60 fps anyagnál melegben, nyáron, napon a throttling valós kockázat. A kamerák hűtött vagy nagyobb hőkapacitású házzal készülnek, szellőzéssel, hosszú folyamatos rögzítésre. Esküvői, szertartás, konferencia, színház, koncert. Ezeknél a felvétel nem állhat le, ez kulcsfontosságú. A videokamerák, tehát a klasszikus camcorderek itt különösen kényelmesek. Beépített ND szűrők, hosszú üzemidő, stabil szervózoom, megbízható folyamatos felvétel. Tárhely és biztonsági mentés. Mobilon a tárhely egyben rendszertárhely is. Ha tele az eszköz, akkor nincs felvétel. Külső SSD megoldható, de ez kábel, kompatibilitás és app kérdése. Kameránál SD vagy CF, kettős kártya, párhuzamos rögzítés, fájlrendszer hatékonyság, gyors kiürítés kártyaolvasóval. Sőt, kamerából sokszor közvetlenül lehet hálózatra vagy külső rögzítőre menni. Ez munkafolyamat kérdése. Ha napi sok gigabyte anyagot gyártasz, a kártyás külső SSD-s élet kényelmesebb. Ergonómia és kezelhetőség. A mobil mindig kéznél van, egy kézzel tartod, másikkal simítod a fókuszt, zoomot. Gyors, diszkrét, közterületen sem feltűnő. A kamera viszont fogásra, gombokra, tárcsákra tervezett. Expozíció, ISO, rekesz, zárvakon állítható. Keresőben komponálni, fényes napsütésben felbecsülhetetlen. Ha állványon, slideren, rigben használsz valamit, a kamera lesz az otthonosabb. Sebesség a pillanatban. A mobil elképesztően gyorsan nyit kameraappot és már veszi is. A legjobb fényképek és videók nagy része rövid ablakban születik. Itt sokszor a nálad lévő kamera, a legjobb kamera elv győz. Ezzel szemben a tervezett stúdiószerű anyagoknál a kamera belépő ideje nem számít. Az számít, hogy miután felállt a rendszer, mennyire kiszámítható. Költségérték 3 év távlatában. A mobil úgyis megveszett kategória, tehát a kamera ehhez képest plusz költség. Csak hogy a mobil 2-3 évente cserélődik, és fotó-videó képességben nem mindig óriási az előrelépés számodra. A kamera teste tovább bírja értéktartással, az objektívek még inkább. Ha rendszerben gondolkodsz, az első év drágább, a harmadik év végére a tulajdonlás teljes költsége már sokszor kedvezőbb, mint hinnénk, főleg ha munkára is használod. Ha hobbira, családra, gyors közösségi megosztásra kell, a mobil a jobb befektetés. Nincs külön ökoszisztéma, nincs tanulási görbe pluszban. Tanulási görbe. A mobil okos eszköz helyetted dönt, ritkábban büntet. A külön kamera őszinte. Ha rosszul exponálsz, keményen visszaköszön, cserébe megtanít látni a fényt, olvasni a jelenetet, és ez a tudás minden eszközön kamatozik. Ha fejlődni szeretnél fotóban, videóban, akkor a kamera visszajelzése kincs. Ha gyorsan szeretnél jó eredményt, a mobil támogat. Munkafolyamat, használhatóság és megosztás. A mobil verhetetlen a gyors publikálásban. Felvétel, vágás, feltöltés, akár egyetlen appon belül. A kamera világa a minőségkontroll miatt lassabb, de cserébe elválik a rögzítés és a vágás, több tartalékod van kreatív döntésekre. Ha napi 3 rövidet teszel ki platformokra, akkor mobil. Ha hetente egy nagyobb, igényesebb anyagot készítesz, akkor kamera. Ha élő közvetítés kell, mindkettő jó lehet. A mobil egyszerű, a kamera megbízhatóbb, több kamerával és keveréssel sokkal profibb érzést ad. Fotóspecifikus szempontok. A mobil portrémódja 2025-re elképesztően jó, hajszálak, szemüvegkeretek sokkal pontosabbak, mint néhány éve.
Ugyanakkor a fényjátéka, ellenfényes csúcsfénycsillanások, finom bőrtextúra, természetes bokeh átmenetek igazi üveg és nagyobb szenzor nélkül ritkán lesz igazán természetes. Sportfotó és állatfotó esetén a puffer, a sorozat sebessége, a fókuszrendszer megbízhatósága dönt. Tájképnél a mobil stackelt, több expós trükkjei verhetetlenek, de ha nyomtatnál nagyban, a nyers fájl minősége kamera irányába billenthet. Videókamerák helye. Nem ez a fő témánk, mégis fontos. A klasszikus camcorder szereti a hosszú felvételt, az eseményt, az interjút. A szervózoom ergonómia, az állandó fókusztartás, a beépített ND szűrő, az XLR, a megbízhatóság és az akku üzemidő miatt még mindig rengeteg helyen ők a munkagépek. Ha konferenciát, előadást, esküvőt, iskolai műsort veszel fel rendszeresen, és a cél tiszta, stabil dokumentálás, kevés utómunkával, a camcorder kényelme legyőzhetetlen. Kreatív filmezésre, cinematik hangulatra, rövid contentre viszont a kamera plusz üveg plusz gimbal trió inspirálóbb. Diszkréció, társadalmi tér. Mobilból fotózni, videózni kevésbé feltűnő, a szereplők természetesebben viselkednek. Ugyanakkor vannak helyek, ahol a mobilra letiltás vagy ellenkezőleg a komolyabb kamera használata tiltott. Jogilag és etikailag is figyelned kell, publikálás előtt hozzájárulást kell kérned, különösen zárt térben és magáneseményen. Ha munkát vállalsz, szerződések, engedélyek, felelősségek is belépnek. Ez független az eszköztől, de a kamera láttán az elvárás is magasabb lesz. Energia és fenntarthatóság. A mobil egy eszközben ad mindent, kevesebb kütyű, kevesebb akkumulátor. A kamera ökoszisztéma több komponensből áll, cserébe tartósabb. A váz maradhat 5-7 évig használatban, az üveg akár 1 évtizedig. Ha szereted a hosszú életciklust és a javíthatóságot, a kamera világa testhez állóbb. Döntési mátrix röviden, gyakorlati nézőpontból. Ha főleg gyors, aznapi közösségi videókat, sztorikat, rövid klipeket készítesz, akkor mobil. Ha rendszeresen dolgozol gyengébb fényben és fontos a tisztább, természetesebb kép, akkor külön kamera. Ha sok a hosszú, megszakítás nélküli felvétel, akkor videókamera vagy kamera, amely bizonyítottan bírja a hő és időterhelést. Ha szeretsz színezni, utómunkázni és fontos a konzisztencia, akkor külön kamera. Ha a kényelem és a megosztás sebessége mindent visz, akkor mobil. Ha egyre több fizetős munkát vállalsz és a hiba nélküli nap a cél, akkor kamera vagy camcorder, redundáns hanggal és kártyával. Költségkeret szerinti gondolkodás. Ha szűk büdzsé a mobiloddal kezdj, tanulj fényt látni, vegyél egy külső mikrofont és egy mini LED lámpát. Közepes büdzsével belépő cserélhető objektíves váz, egy fényerős fix, egy külső hangrögzítő, mikrofon, állvány, egyszerű gimbal megcélozható. Magasabb büdzsével második objektív, normális lámpapark, változtatható ND, megbízható kártyák, tartalék akkuk és egy stabil szerkesztő munkaállomás lesz a barátod. Mindhárom szinten a hang és a fény javítása adja a legnagyobb minőségérzet ugrást eszköztől függetlenül. Gyakorlati tippek, hogy a mobil kamerább, a kamera mobilabb legyen. Mobillal fixáld az expót és a fehér egyensúlyt, használj külső mikrofont, rakj elé ND-t, ha van rá kiegészítő, és figyelj a háttérfényekre. Kamera esetén kapcsold be a zebrákat és histogramot, használd a fókuszsegédeket, rögzíts lapos profilban, ha színelsz, és gondoskodj tartalék adathordozóról, párhuzamos felvételről. Mindkét oldalon a fény a legfontosabb tényező. Egy-két jó LED panel, softbox diffúzor mindig csodát tesz. Fotós helyzetek szerint. Családi pillanatok. Egyértelműen mobil használatért kiállt. Portré, ahol a bőrtextúra és a fény finom átmenete fontos. Egy kamera fényerős fixel. Termékfotózáshoz kamera plusz fényformálás. Utcafotó, diszkrét dokumentarizmus esetén a mobil előny, mert nem változtatja meg az alanyok viselkedését. Sporthoz egy kamera a megbízható társautomata fókusz és sorozat képessége miatt. Éjszakai városfotózáshoz mindkettő jó, de a mobil képe okosabb, a kamera képe őszintébb. Videós helyzetek. Rövid formátum, gyors vágás, sok mozgás közben a mobil jó választás. Interjú, podcast, vállalati anyag készítéséhez egyértelműen kamera kell, jó hanggal. Esküvői ceremóniához vagy konferenciához, ahol nem állhat le a felvétel, videókamera vagy kamera szükséges, amelyik bizonyítottan bírja órákig és legyen tartalék is. B-roll, cinematic snittek, szelektív fókusz esetén kamera és jó üveg a haverod.
Utazós vlognál, ha a súly kritikus, akkor mobil, ha a minőség kritikus, akkor kamera és egy kicsi okos rig. Mi lesz 5 év múlva? A mobil egyre kamerább, nagyobb főszenzor, jobb periszkóp tele, agresszívebb számítási fotózás, valós idejű zajmodellezés, még stabilabb stabilizálás. A kamera egyre okosabb, gyorsabb szenzolvasás, megbízható autofókusz még extrém helyzetben is, könnyebb élő kapcsolat felhőbe, alacsonyabb energiafogyasztás. A kettő közelebb ér egymáshoz, de a fizika ugyanaz marad. Üveggel és nagyobb gyűjtőfelülettel mindig lesz előny a külön kamera oldalán, főleg kontrollált, igényes munkánál. Összegzés, hogy tudj dönteni. Ha a tartalmat gerince gyors, napi publikálás, ahol a jó elég jó, és a közönség a történetet, a humort, a személyiséget keresi, akkor egy mobil 2025-ben teljes értékű főkamera lehet. Ha a munkád, reputációd múlik azon, hogy mennyire következetes a kép, mennyire megbízható a rögzítés, mennyire lehet reszelni utólag, akkor a külön kamera még mindig erős befektetés. A videókamera pedig ott a nyerő, ahol a hosszú felvételek, a kényelmes kezelhetőség és a mindig működjön elv a prioritás. A végén pedig néhány praktikus, azonnal bevethető gondolat. Mindig ellenőrizd felvétel előtt ezeket: akku, tárhely, fehér egyensúly, hangszint, tiszta optika. Készíts próbafelvételt és visszahallgatást, főleg interjú előtt. A mobilnál kapcsold ki az automata fényerőt és fixáld a kamera abban, amit csak lehet. A kameránál jegyzeteld a beállításokat, hogy sorozatban egységes maradjon a look. És ami a legfontosabb, a történet legyen erős. A néző a képet dicséri, de a sztorira emlékszik. Ha idáig eljutottál, köszönjük, hogy velünk voltál. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára és kapcsold be az értesítéseket, mert hamarosan még több hasonló anyag érkezik. Kommentben nagyon kíváncsiak vagyunk arra, hogy te mivel forgatsz mostanában és miért. Volt olyan helyzet, ahol a mobil egyértelműen jobb volt a kameránál, vagy pont fordítva? Milyen trükkökkel javítottad fel a hangot és a fényt? Ha most kezdenél, melyik 3 kiegészítőt vennéd meg először? Írd meg, mert a következő videókban a legjobb tippeket felhasználjuk.